Most vettem egy kertes házat, elköltöttem rá minden pénzemet, 200 000 forintom maradt beszerezni a kerti eszközeimet. Tudsz segíteni? Persze. Lenne egy pár kérdésem. Mekkora a kerted? Hát, körülbelül 250 négyzetméter. Nem olyan nagy. Van-e esetleg sövényed? Igen, van sövény, ott volt a ház előtt, nem akarom kivágni, tetszik nekem és szeretném gondozni. Szuper. Adj egy percet, mindjárt összerakok egy csomagot neked fejben. Összedobtam neked egy árajátot, nézd végig, fussuk át egyesével. Az első, ez a Husqvarna LC 140P benzinmotoros fűnyíró, kicsi, kompakt gép, könnyű, gyűjtőkosaras, csapágyazott fűnyírókerekekkel, központi állítású, közepes kertek pár száz négyzetméterig. Mondható, hogy van sövényed, ezért ajánlom ezt a két ponton biztonsági kapcsolóval ellátott sövényíró, 60 centis vágólappal, lézer vágólappal kezelt felület. Harmadik, ha levágtad a sövényt, valamivel össze kell szedni, lombseprű egész évben használható. És mivel a kert a második otthonod, a levágott gyepet ezzel a szivattyúval locsold majd. Hekt 3800. És ha a gajjak elszaporodtak, akkor ezt a metszólót választod rá. És a számításom is jól sikerült, látható, hogy 200 000 forint alatt lettünk, így marad egy kis fagyi pénz. Mint látjátok, nálunk mindent be tudtok szerezni, a kezdőtől a profiig, megtaláltok Békés Csabán, az Eiffel torony lábánál.